Na, Máté? Na tessék megsimogatni a nagy halat. Apa megbirkózott vele. Na gyerünk, vegye fel a halat. Apa segít. Gyere, fogjuk együtt. Na fogja. Jaj! Gyere, apa segít megfogni megint, gyere. Gyere, apa fogja. Szorítsad! Szorítsad! Mi az, Máté, mi az? De milyen? Hova viszed? Milyen hal van nálad? Hogy helytézed meg a halat? Szája. És hol van a... Farka. A farka hol van? A füle hol van? A füle? Küldje már egy puszit a halnak. Jaj, ne! Itt apának adj egy puszit, apának egy. Szép. Na gyere, hozzad oda apának, mert apa pucolja meg a halat. Gyere, hozzad. Meg tudod fogni? Hű, de nehéz. De ügyes. Milyen halad? Nem értjük, Máté. Fogd meg! Fogjad. Vigyed a garázsba. Gyere, hozzad ide apának. Ki fog csúszni. Na gyere, hozzad ide apának. Pucolgat már, hogy megyek meg. Kicsoda. Na jó van. Apa fogja és akkor most lerendezi a halacskát. Baba, mit akar? Lábolón. Alszik? Helyte. Helyte. Késsel. Késsel alszik? Az a Wrigley-el alszik. Ja, nézd csak apa, hogy csinálja. Jaj.